Jó napot kívánok! Nagy-nagy tisztelettel és még nagyobb szeretettel köszöntök mindenkit innen a rendőrpalota bejáratától, és az általam szervezett demonstrációra szeretnék bejutni, illetve a demonstrációval kapcsolatos bejelentésre. És nehezen működik a forgóajtó. Úgy ítélik meg a rendőr kollégák, hogy veszélyes a forgóajtón keresztül közlekedni. Aki most kapcsolódna be, azok kedvéért mondom, dr. Szabó Bálint vagyok, rendszerváltó, pártoktól független, azokkal szemben álló országgyűlési képviselő jelöltje Újpestnek és Angyalföldnek. Azért mondom, hogy országgyűlési képviselő jelöltje, mert minden ellenkező állítással szemben még nem ért véget az Újpest-Angyalföldi időközi választási eljárás. A szavazatszámlálás még folyamatban van, egészen pontosan 2025. március 28-áig, azaz még 2 napon keresztül tart a szavazatszámlálás, ugyanis amikor megérkeznek a külföldi levélszavazatok, azokat fogják belekeverni az 54-es számú szavazó körnek a urnájába, és ezt követően az 54-es számú szavazókörben leadott szavazatok megszámlálásával lesz végleges és pontos szám arról, hogy 2025. március 23-án kik és hányan szavaztak. És ez azért tartom fontosnak kiemelni, mert hogy nagyjából főre, bocsánat a kifejezésért, de darabra pontosan tudják a nagy pártok, hogy melyik támogatottjuk, illetve melyik szimpatizánsuk ment el szavazni, és melyik nem. Így zajlik ma Magyarországon a választás. Jó napot, urak! Tessék, csak nyugodtan. Tessék előre menni, és akkor megyek maguk után, jó? Akkor tessenek így. Tessék, csak nyugodtan. Tessék, nyugodtan. Mi történik? Várnám, hogy nem Nehézkes a bejutás. Ez a másik vagy? Hát én nem tudom, hogy mi a helyzet, de látják, hogy egy kicsit nehézkes, bocsánat, arrébb állok. Hát szeretnék, de nem tudok. Ha én állok be, akkor valahogy megáll a forgóajtó. Van egy hölgy, aki ott valamit gépeztedik. Igen. Látja, hogy nem megy. Nem mehetünk be? Az ajtón. Most ez egy szórakozó. Most tényleg, hölgyem, uram, tehát ez egy kicsit... Jó, bocsánat, akkor tessenek csak. Érdelemben. Tényleg úgy kell kibújni a rendőrpalotából? Meg ha valaki esetleg nem látna, akkor azok kedvéért mondom el, hogy így működik a rendszer. Próbálnék bejutni. Bocsánat. Csak így kell kibújkálni állítólag a rendőröknek a rendőrpalotából. Bocsánat, menjen nyugodtan. Nem akar föltartani. Jó napot, urak, bocsánat. Ja, én bocsánat.
Elnézést a kellemetlenségért, de úgy látszik, hogy különösen veszélyes személy vagyok, akit nem szívesen látnak benn. Bocsánat. Ilyen ez. Ja. De hihetetlen. Szóval bujóskázunk és fogóskázunk a rendőrségi székházban. Tényleg vicc, komédia. Tehát az nagyon saját szememmel látom, nem is hiszem el. Ha ezen az ajtón szeretnék bejutni, akkor ezt zárják be. Ha meg ezen az ajtón szeretnék bejutni, akkor meg ezt zárják be. Ha ezen az ajtón szeretnék bejutni, akkor azt, ha ezen, akkor meg ezt. És akkor így járunk balra, jobbra. Tényleg azt tudom mondani maguknak, hogy szánalmas, amit a magyar rendőrség és a székházan teljesítők művelnek, miközben egy szállodai szobába mindenféle gond nélkül bejuthatnak, aközben egyébként a magyar állampolgár egy közintézménybe nem mehet be. Tessék csak menni. Akkor csak azért, hogy mindenki értse, hogy mi zajlik. Itt vagyunk a Budapesti Rendőrfőkapitányság, a Pest megyei Rendőrfőkapitányság és az Országos Rendőrfőkapitányság épülete előtt, és próbálnánk bemenni a rendőrszékházba, hogy az általam bejelentett demonstráció egyeztető tárgyalásán megjelenjek. Így zajlott ez eddig mindig, ma valamiért úgy ítéli meg a rendőrség, hogy bocsánat, csak szeretnék bemenni. Hát azt szeretném, igen. Bocsánat, tessék csak ennyi. Szóval így működik a rendőrség, hogy hermetikusan zárják a rendőrszékházat, és egyesével kell ki, egyesével bemenni egy forgóajtón. Ennyire félelmetes vagyok valószínűleg, és ennyire tartani kell tőlem. Jó napot, tessék csak menni. Hát még látom, köszönöm. Jó napot. A Ritának üzenem, hogy ha beállok az ajtóba, és feltornyosul a tömeg, és nem tudok bemenni, akkor még közérdekű üzem megzavarása miatt is elővesznek, esetleg még hivatalos személy elleni erőszakkal is megvádolnak, mondván, hogy félelmet keltek a rendőrség munkatársaiban. Élő példa. Na jó napot, Szilárd! Hoppá. Csókolom, bocsánat. Hol szeretne bejönni bányt? Önökhöz egyeztetni, Szilárd. Ott van benn. Egyeztetni, akkor jön a bányt, amikor mi jön, behívjuk. Egyeztető tárgyaláson. Milyen nincs egyeztető tárgyalás, jó?